És vendégem a Hazám-díj egyik idei kitüntetettje, Hubay Miklós drámaíró. Szeretettel köszöntöm, és még nagyobb szeretettel gratulálok a díjhoz. Ön számos elismerésben részesült már, hogy csak néhányat említsek, Kossuth-díjat, József Attila díjat, Szép Ernő, illetve Déri Tibor jutalmat is kapott már. De azt gondolom, hogy mivel közismert, hogy önnek szívügye József Attila költészete, ezért a Hazám-díj talán egy kicsit többet jelent a többinél. Hát nem mindennapi elnevezése van ennek a díjnak, mert a többi díjak általában egy-egy nagy elődről vannak elnevezve. Ennek a díjnak a különösségét már akkor éreztem, amikor a nevét hallottam. Hát amikor Kossuth-díjat kaptam, mondjuk, hogy nekem röstellem, de valahogy eszembe se jutott akkor, hogy most elmélyedjek Kossuth Lajos műveibe, elolvassam az irataim az emigrációból, vagy a szabadságharc történetét, az ő sorsán tűnődjek, pedig hát volt olyan pillanat, amikor Torinóba megrendülten álltam a ház előtt, ahol meghalt, és be a lakásba nem jutottam, de előtte ott állt a szobra. De nem. Még hogyha Isten tudja, ha Nobel-díjat kapnék, nem valószínű, hogy a nagy svéd vegyészt felidézzem a maga jelentőségében. De ez a Hazám-díj már a nevével megfogott, úgy visszarántott. És azt hiszem, a többieket is, akik ezt megkapták. Valami fantázia van ebben a névadásban, merészség, talán kihívás is egy olyan korba, amikor igyekszünk nagy szavakat nem használni, éppen a hazával kapcsolatban, magyarsággal kapcsolatban. Az, hogy magyar, nem mondjuk ki olyan gyakran, mint talán régebben, a hazámat se. Nem tudom, hogy ki találta ki, valószínűleg Ördög Szilveszter, aki kitűnő író, a Tekintet alapítója, főszerkesztője. És úgy tudom, hogy még inkább növeli a jelentőségét a díjnak az ön számára, hogy drámaírói minőségében kapta. Hát az aztán igazán növelhet is, mert hogyha azokat a nagyszerű alkotókon végignéztem, akiknek a sorába méltatlanul bekerültem. A színészi hivatás, azt elismert nagyszerű hivatás. A zene kutatás és a matematika, pláne a festészet, hát hogy ne volna az. De a drámaírás mind annál a két fórumnál, amelyik felelős lett volna érte Magyarországon, és azért mondhatom, hogy nem csak Magyarországon, hanem ebbe 30-adjára került az élő dráma másutt is a világban, kiment a divatból. A színházak számára nem büszkén vállalt feladat, hogy vajon a maguk hazájába tudnak-e olyan drámákat támasztani, amelyeknek a bemutatójával megmutatják, hogy a színház betölti a hivatását. Ez megszűnt, de az irodalom pedig valahogy talán a két szék között a pad alá esett a dráma. Az irodalom elméleti írók, a kritikusok, az esszéírók írnak regényről, írnak versekről, de az, ami régen minden nagy kritikusnak szinte olyan gombjukába kitűzhető virág volt, hogy ő ír a drámáról, a tragikumról, elemzi a bánk-bánt, elemzi az ember tragédiáját. Ez mindenki számára fontos volt az, még ha
még ha nem irodalomelméleti író volt, mint Arany János, hogy ő fedezi fel és vezeti a közönség elé Madácsot, hogy ő elemzi a Bánkbánt, de a többiek, Söpflin Aladár minden héten, minden hónapban megírta, és mindig az új drámákról. De ezek nem szerint úgy, hogy színházi bemutatót. És ma ez nincsen. De tehát így a dráma is elismerést kapott önön keresztül. Ezért nagyon jól esik nekem, hogyha én már egy életen át életemet rátettem erre a műfajra, és fontos nekem, és ma is drámába gondolkozom, mint azok a nagyszerű elődök, akiknek a naplójából, mondjuk Lengyel Menyhért naplójából látom, hogy bármi történik az életben, már azon gondolkozik, hogy vajon milyen drámai mag van benne, mit lehetne abból kibontani. És még akkor is, amikor én fiatal voltam, hát nagy drámaírókat ismerhettem, alázattal jártam Szomori Dezső lábaihoz. Remélem, hogy eljön az a pillanat majd, amikor úgy fogja érezni, hogy a drámaírók, a dráma helyzete ma is megfelelő megbecsülésnek örvend. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljött, és még egyszer nagy szeretettel gratulálunk. Köszönöm.